Ide húzd ma! Jani, mehet! Szép lassan, jó? Jó! Elrakom. Mehet még! Jó! Így jó lesz! Persze! Jó lesz, kell, hogy minden lesz jó! Jó! Mi lesz? Jó lesz! Jani, Várj, húzzál, gyereket! Maradjál már, hülye gyerek! Vegyük mutatolók! nem, mert szintén, buzi gyerek! Ráállított? Nem, Ja. nem tudom, hogy lehet ráköteni. Lesukadt az egész szar. Ha. Én most nem fogom megvárni, hogy itt szenvedjenek 600 évig, én meg... Segítsél magad! Jó, jövök, te! Fogj a piszik is, letépem a kutom. Várj. Ülés fogják. Na, te! Fogod? Add ide! Nem bírod kikötni. Ennyi lett volna. Hülye gyerek. Á, van. Sarkadi elhúz. Nem csak hogy fogjuk ezt elvinni? Mondd meg! Annyi... Kacsáztad. Teszi, el ne menjél! Nem tudom, de nem. Monik, kocsú. Várj, ebből lehet csinálni egy kicsit. De olyan. Így? Jaj, igen. Értsük. De meg fogom csinálni úgy, hatod a második összes. Így, nem, hogy akkor így mind a kettőt. Várj, így tudom. Nem van. De tudom. Így. Ja, igen. De először mind a kettőt. Nem, első úgy, igen, ahogy. Csak az egyiket. Csak az egyiket. Nem. Végre. Segítsél már! Azért most is kap... De van itt egy csomó dolog. Ez mit akarsz jelzni? Te geszti van. Hülye gyerek. Várj, ebből is lehet, hogy jó vagyok. Itt elsetek érzek. Ami most már a csomókon! Ne ordítsál már, te cigány!